sweat and my rust. I'm breathing in the chemicals. Sziasztok, köszöntöm mindenkit, én itt Julius vagyok, és itt vagyunk a Legendary Team adásában, és itt van velem Trusz. Sure, mondjuk ez egyértelmű. És ez most egy 1.5.2-es hardcore lenne, azért 1.5.2, mert ebben biztos, hogy nem laggolok egyáltalán. És a másik dolog meg, hogy hogy multiplayer hardcore-ok a legvittesebbek. Igen, mert ki tudja, hogy mikor hal ki meg. Igen, de persze... Egyelőre LAN-on játszunk, de hogyha Trusz meghal, akkor berakja szerverbe, azt max más néven jön fel. Mondjuk igazából szerintem úgy lesz, hogy addig megy az egész, ameddig egyikünk meg nem hal. Szóval ne hősködjön egyikünk sem. Én nem szoktam. Én sem. Na, akkor megbeszéltük. Én lementem bányászni, és attól haltam meg az én hardcore soroztomban. Samplinget próbálok gyűjteni. Én meg már nagyon sokszor próbáltam hardcore sorozatot, csak tudod mi volt a furcsa? Hogy minden alkalommal meghaltam. Nemrég csináltam viszont egy olyan hardcore-t, ami tök jó volt, csak újra telepítettem utána a gépemet, mindent elmentettem, csak azt nem. Hát, ahhoz grad. Szóval a videót is elmentettem, amit csináltam, megvágva, szóval nagyon, nagyon jól megcsináltam, csak azt nem. Pedig nagyon nagy baszás volt ezért, mert már az első részben annyi dolgom volt, annyi jó cuccom volt, hogy volt egy tök jó bányám. Annyi fát azért ne gyűjtsünk, mert annyi nem kell. Én meg látok már is vasat. És itt egy rohadt nagy szakadék, szóval. Szerintem... ott egy alma. Figyelj, én itt tök jók vannak a chestben, külön. Mert itt tök jó, mert olyan szídet adtam Trusznak, amiben ott van egy sivatagi templom, már innen látszik. Hát, és tényleg. Na és menj, én oda megyek oda menjünk, és ott van mellette egyből a falu. Jó. Hát és tényleg. Tök jó. Azért adtam Trusznak ezt, hogy... Akkor első alkalommal, igen, mivel én vezetem a szervert, hát most egész lagmentes jelenleg. Jelenleg az. Figyelj, nézd, hogy szoktam. A középsőt kiütöm, és... Ja, én is úgy szoktam. És közben itt bekraftolok egy kis fát, meg csinál a crafting table-t. Hát de jó de szép kis templom. Én gyorsan addig... Jaj, begenerálja egy tóval. Én meg közben akkor csinálok egy facsákányt és lemegyek. Oké? Oké, én meg gyorsan fogom magam is learató termésüket. Vát? Na ez köcsökség. 2 blokk magas a igen. feljáró. Üsd ki 2 blokknyi homokot, azt tudom, már megcsináltam. Nem, egyet csináltam. Úgy. Egy blokk. És azért szeretem, hogy kőpressure plate-et rak mindig, mert kiüthetjük a középsőt. Jó. Azért imádom, hogy így generálja az egészet. Olyan rég Minecraft-oztunk. Hát ja. Jó ez a nosztalgia. Szeretek mostanában nosztalgiázni. Oké, 5 vas, 4 arany. Arany, gyémánt, csont. Arany, de különben vas. Tudod mi a jó? Amióta a Windows-on van tök jó érzés, mert nem csak egy játékkal tudok játszani, és ez így azért jobb, mert így tudok nosztalgiázni. És nem csak egész nap ugyanazzal játszani. Hát persze, én nálam is úgy van. Most nagyon belekezdtem a lolozásba, azt nosztalgia Minecraftról, főleg ez a régi Minecraft zene. Én meg az, hogy fifázok, lolozok, annyi játékot játszok már, és ja tényleg majd le kéne töltenem a Nitro Crash. Most jutott eszembe. Ott nézem, hogy hol ugrálsz. Jaj, hát az nagyon jó dolog. Itt van répa. Közben én itt búrom a chesteket el, mert azért csórok vagyunk. Miért csórok? És hozok homokkövet is már akkor, ahogy leástam. Oké, szerintem én meg kiválasztok egy házat és kijelzem, hogy Oké, meg szedek még egy kis gyapjút. Meg is van. Melyik lesz az? Csak neked kell egy ágynyi. Jó, meg is van. Jó. De látod a nevem? Látod a nevem? Na, csak összeszedem még a crafting table-t, azt megyek egy házba. Megkeresem akkor a nevedet majd. Oké. És valahogy kielezzük majd. Várj, kiteszek pár darab fát hozzá. Oké. Menj abba, amelyikben voltam, várj, nézd, így fogom jelezni. Nem láttam, hogy melyikbe voltál. Ebbe? Ebben. Sír. Visszahallom már egy picit. Nem vészes.
Az a jelzés. Oké, meg bejöttem közben. Oké, ragd le a crafting table gyors. Oké. Én már rendezkedek. Tessék. Várj egy picit, én megcsinálok akkor 2 ágyat. Szerintem igazából ne csináljunk majd külön házat, lakunk majd így szépen. Az NPC-knél, Persze. és meg van előre farm is, hát ez nagyon kis aranyos. Oda. Gyere NPC, tolakodj be. Akkor van 2. Én meg közben Az akkor... NPC-k olyan kedvesek, betolakodnak Ja. házadba. Bányásznál gyorsan, én addig... Várjál, én itt most lakberendezek. Ja, jó. Én addig megoldom a farmot itt. Na, nem azt akartam. Jaj, de nehéz ez a munka. Olyan nehéz gombokat nyomogatni. Nagyon. Izzadok már, Julius, izzadok. Lefürödtem. Na. De olyan menő. 2 blokk magasban van minden itt. Nagyon aranyos dolog ez. Na, Tényleg. lakberendezés, nézd meg. Várj egy picit még. Hú, de jó. Így. Na, De jó. na, Tök jó. jól néz ki? Várj, azt a nyugodtan dob be. Te rögtön. Várj egy picit. Úgy. Ezt a 3-at innen el tudod venni. Gyorsít. Mit? Gyere. Azt ott. Persze, van nálam csákány szerencsére még. Még el nem kopik. Én még aratgatom a termést. Te addig gyorsan bányásszál. Jól jönne. Égyni. És akkor go lebányászni. Szedjünk egy kis kővet. És Juliusnak most meg van elég helye picit a videókhoz. PC-t? Igen, ma amikor Körülbelül feljött, 40 giga. csak a Dén. És arra veszem. Igen. Már kéne majd tenned a másik meghajtóra, mert és van a külső Winchester, azon meg van vagy 400 giga, szóval így jócskán lehagyott engem, mert a D meghajtóját lehagyom, mert nekem 42 gigabájton van videó. Figyelj, leástam itt. Nézd, mivel akadtam egyből. Szén. Hát de jó. Különben tudod, hogy az erdőnél van egy nagyon nagy barlang, Tudok amiben... róla. Kiszedek még egy-két követ, mert nekünk azért kell a kő. Azon gondolkozok, hogy miért bedobtam előbb. Hát jó volt gondolkozni. Én meg állandóan dadogok, szóval... Nálam még már megszokott... Na... Ja? Nálam még már megszokta mindenki. Az én esetemben meg azt szokta meg mindenki, hogy nem tudok beszélni. Szóval ha visszanézel a videóimat, majd észreveszed, hogy miért. Csinálok egy kőcsákányt, azt megyek még bányászni egy kis követ. A csatornánkon majd nézd meg a te kicsi sorozatot. Én közben lepakolnám itt az aranyat, vasat, gyémántot, mindent, amit... Gyémánt? Aha. Hát egy picit Mondtam, nagyon. hogy ezt a seedet kell legenerálni. Ez egy rohadt jó seed. Na, TNT! Vagy fuse, különben minden gunpowder, amit szerzünk majd a játékban, pontosabban a hardcore alatt, azt majd úgy oldjuk meg, hogy amikor már úgy ha bírjuk addig, amíg végezni akarunk, kb. 50 részt megpróbálunk ebből összehozni. Ha sikerül, akkor az 50. résznél felrobbantjuk az egészet TNT-ből. vagy magunkat. Igen. Bár szerintem én addig akarom folytatni, ameddig élek. Hát én is, de 50. résznél vagy. És vissza kéne mennünk. Mert hogy látom esteledik. Hát ja, nagyon gyorsan. És akkor gyorsan lefekszünk. És azt meg, hogy megeszik a zombik az NPC-k agyát, azt leszarjuk. Hi, Lucky kopi. Lucky! Luckei! Szeressük Luckeit. Figyelj, én csinálnék egy kis... Igen. Mert tök jó, tiszta lagmentes nekem most a Minecraft, mint egész elmutatok. Igen? És hogy én veszem azzal is... Tessék, Ja. plusz. Csinálok egy... mondjuk nem baltát először. Csak ásót. Én már megyek még visszabányászni. Ezt nézd. Clay. Látod ezt? Gyere. Nem mész ki.
Nem mész ki, Július. Nem mész. Én is szerintem csinálok egy Nem. kis botot, meg... Az NPC-ket elzárom a szobánktól, nézd meg. Nézd akar mögé! Akkor ne nézz. Láttam! Ja, jó. Play! És akkor annyit megcsinálnák, hogy ennyi. Akkor menj abba a szakadékba gyors, oké? Várjál. Én meg addig... Kényelmesé teszem a közlekedésünket. Én meg addig annyit mondok, hogy pill, oké? Pillanatot mondok a nézőknek, elnézést kérek, várj, odaadom. Elnézést kérek, de pillanat. Jó, addig én itt leszek, azt én beszélek helyette. Is. Akkor ilyen halljuk is, hogy elment egyenlőre. Ellemesítsünk a járkáláson. Mondjuk... így. Jó, azt a fát meg majd elégetjük. Jó, bányászunk még egy kis követ, akkor nem tudom, minek jöttem vissza, ja, lepakolni. Megint leesek. Hát ezt nem hiszem el. Akkor menjünk le. És vas. Zsír. Én Itt megtaláltam vagyok. vasat. Bocsánat, csak ittam. Bevertem közben a kezemet. Miközben jöttem, a közben szipet vertem a szekrénybe. Szóval nagyon kis cuki dolgokat csinálok. Én meg megkönnyítettem ott a járkálást. Kényelmesebbé tettem. Na. Igen, azt észrevettem. És milyen? Tetszik. Azt a rohadt. Basszus. Mi a baj? Ez ijesztő. Ja, csak ahogy mentem közben a közveszélyes bányádba beestem. Szóval csinálok gyorsan egy, bekerítem. Elkerítem egy picit, hogy ne lehessen beleesni. Én mint majd meg fogom oldani azt, hogy olyan lejárata legyen. Ez nem kell nekünk itt. Így. Hogy tudod, ebből a létrás megoldással. Ja, igen. Úgy. Lag. Csinálok kemencéket, jó? Oké. Milyen szép kis, Már milyen nem kis tudom, iskót szép. hoztál ide össze. Ugye? Tetszik nekem is. Kis iskó. Jó, addig kis lag. te elmész fát vágni? Igen, tudsz adni gyors egy kőbaltát? Oh, thanks. Támadás! Támadás. Hát ez kész. Igen. Csiga támadás. Dam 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 dam. Merre kell menni? Arra? Tömem, Hát de szép kis hegyek vannak arra. Tök merre? Ja, arra? Aha, arra. Nagyon, tök magas. Lehet, hogyha majd egy picit megunjuk ezt a helyet, akkor majd felköltözhetnénk oda. Egyelőre még jó. hely. Egyenlőre, de amikor majd ott tartunk. Mert Lucky is szokott költözgetni, de azért ő többet. De miért beszélünk mindig Luckyról? Egy dolog, hogy jó videós, de azért túl igen. sokat beszél. Én nem is őt kopizzuk, mert semmi olyat nem csinálunk. Igen, mint meg ő. semmi olyat, ami például a Dead Puppy Seed-et sem tőle kopisszam. Mondjuk jó azt is egy videóstól, de az külföldi. És az is hardcore-ba csak egy seed bemutatót csinált. Egy seed bemutató. Haszna. Ilyen videókat. Ilyen videók is vannak. Igen, érted. Bezzeg, amikor én keresni akarok egy olyat, hogy FIFA 14-et, a megvásárolt FIFA 14-et hogyan kell telepíteni, akkor viszont arra nem találok videót, viszont egy seed bemutatót azt találsz te. Gyere gyorsan, itt van több kutyus. Megyek. Gyorsan gyere. Hozok csontot is. Hozza csontot. Várjál, Tépéz, rohanok engedélyez. föl először a bányából. Mert én lementem közben bányászni. Jó, ha megvan a csont, akkor ide tépézzek, oké?
Van csontom, mehet. Jó. Ö, Tessék, látsz. hol van? Adj nekem is. Odaadom Adj a nekem felét. is. Oké. Valamit egy picit Egy laggolok kutyát most. beszelítek. Ő az enyém. Ó, kutyú. Várj egy picit, én picit vagyok. Szerintem... Áú! Az miért kutyám ütött ütöttél meg? Nem tudom. Miért? De mitől laggolok ennyire? Jól van, kutyus. Na jó, őt Jól megölöm van. szerintem. Na. Oké. Ott van egy másik. Vigyázz! Vigyázz! Mondom, vigyázz! Hát jó, nem bírok. Laggolok. Én megöltem. És akkor megszerítek egy másikat. Jó, én addig figyelj, én mindjárt visszajövök, oké? Nem áll, a LAN szerverek nem állnak ilyenkor, Hogyha? igaz? Hogyha lelépek. Akkor szerintem addig egy picit állítsd a videót. Akkor mindjárt jövünk.